Az a szerencséjük a reklámalkotóknak, hogy az emberek túlnyomó többsége még mindig real-time, azaz valós időben fogyasztja a tartalmakat. Többen igazítják a napirendjüket egy adott tévécsatorna adott műsorának kezdetéhez, mintsem hogy maguk határoznák meg, mikor és mit szeretnének nézni, mert bizonytalanok még a kábel szolgáltatók online videótékájának használatát illetően is. Így hát szépen odaülnek a készülék elé, és kénytelenek reklámblokkokat is nézni, és még ha ki is mennek közben a konyhába, azért általában hallótávolságon belül maradnak. Én Geréb János vagyok, ez itt a Reklámkritika blog, és megtekintjük a szóban forgó művet. Kidobott a nagyő? 375. Kidobtad a nagyőt? 375. Te dolgozol 3 helyet? 375. Nem találsz új munkahelyet? 375. Csúszik, drágább, máshogy lett? 375. Nem szűnik az őrület? 375. Béres magnézium 375. A legmagasabb magnézium tartalom az igazán stresszes időszakokra. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelő orvosát, gyógyszerészét. Az internetet böngészve már sokkal szabadabbak vagyunk, gyakorlott reklámutálók úgy siklanak át a reklámszerű blokkok felett, hogy a legkisebb üzenetfoszlány sem ér el a tudatokig. Nem beszélve a különböző böngészők reklámkizáró megoldásairól. Nos, ezért kell egyre hülyébb, egyre harsányabb a terméktől szinte független filmecskéket alkotni, mert valahogy ki kell szedni a konyhából a kedves potenciálist. Kidobott a nagyő? 375. Kidobtad a nagyőt? 375. Van nekünk például ez a Béres nevű bácsink, akinek sikerült egy termékbirodalmat felépítenie, igen, irigykedek, nekem nem sikerült, és most arról ne is beszéljünk, hogy ezen termékek valóban tartalmaznak-e valamiféle jelentős újdonságot a hasonló termékekhez képest, de az biztos, hoznak annyi pénzt, hogy jelentős újdonságot nem tartalmazó reklámfilmet lehessen belőle készíteni és közreadni. Te dolgozol 3 helyet? 375. Nem találsz új munkahelyet? 375. Tehát a sablon ismert, bemutatunk szar élethelyzeteket, persze viccesen, és azt mondjuk, a termékünk a megoldás. Jó, nem egészen a megoldás, tehát így se fogod megkapni az állást, vagy nem fogad vissza az exet, de legalább mosolyogva éled meg, mert nem leszel stresszes. Igaz, erre sok évezredes gyógymódokat is ismerünk, a különféle egyéb tudatmódosító kisfröccsök és egyebek formájába, de lássuk be, lehet tényleg csak egy kis magnézium hiányzott. Ezért nagyon szellemesen, minden bemutatott, de innen nézve nagyon vicces gáz élethelyzet után hozzáteszi a mesélő, hogy 375, vagyis igyekszik úgymond előfeszíteni az agyunkat, felébreszteni a kíváncsiságunkat az iránt, hogy na de mégis mi a fene az a 375? Egyébként semmi, csak van egy ilyen szám a név után, akármit is jelentsen. Így kérd, ha ezt a legmagasabb magnézium tartalmút akarod. Kell is az neked, mert nagyon stresszes vagy. Egyébként ugye tudjuk, lényegében még a stresszünk se fog érdemben csökkenni, ha az valóban olyasmi, mint amilyen helyzetek itt ábrázolva vannak. De gyerekkorunkban is mindig újból és újból bevettük a nem fog fájni szöveget, vagy a kivágtam az erejét, már nem fog csípni ígéretet, de fájt és csípet. Vajon miért nem lehet valamiféle olyan helyzetet bemutatni, amikor ténylegesen érzékelhető változást hoz a szer? Nyomott hangulat, beszólt a főnök, csúnya idő van, pedig nyaralunk, volt egy kellemetlen beszélgetésem a Józsival, nem jött a vízvezeték szerelő, de azért alapjában véve rendben vagyok. Ezeket is lehet viccesen, pici barátaim, meg szellemesen, ötletesen, de nem fogok most példákat hozni, mert nyomott a hangulatom, és nincs itthon magnézium, csak sima liszt. De nem, nektek mindjárt valami extrémitás kell, mert csak azt tudjátok viccesnek eladni, igen, átfúrják a falat, meg kidob az exem, meg megőrülök a hivatalban, meg egzisztenciális válságban vagyok, mi lesz így velem, meg tökre elbaszták a lakásfelújítást. Persze igaz, lehetett volna ennél még extrémebb példáitok is, például kivégző osztag előtt állok, zuhan a repülőgépem, üldöz egy oroszlán, kifordultak a beleim, stb. Csúszik, drágább, máshogy lett? 375. Nem szűnik az őrület? 375. Ja igen, és mindig muszáj valami rombolósat, megsemmisítőset beletenni, ugye?
értékes dolgokat ledobálni az erkéről, gitárt például. De nem hibáztatlak benneteket, ez ma a filmes trend, szinte minden filmben ott van. Nem beszélve a rengeteg kajáról, amit nem esznek meg, kidobnak, megsemmisítenek ott a szemünk láttára. Ezt pozitívumnak tudom be, mert tényleg nem volt semmi ilyesmi nálatok. Egyetlen torta sem sérült meg, senki nem dobott ki egy morzsa kaját sem. És valóban, most, hogy ezeket mondom, egész jó reklámnak tűnik ez a ti kedves kis alkotásotok. Szóval tortára, kajára vigyázzatok, és minden rendben lesz. Csókolom! Béres magnézium 375. A legmagasabb magnézium tartalom az igazán stresszes időszakokra. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelő orvosát, gyógyszerészét.